Geci, mountain bike, megyek le a hegybe. Ssss, geci, ssss. Repül, mint lá. Ssss. Ez egyik kecske, geci, figyelj. Figyelj. Ez a hegyi kecske örülök. Megyek az erdőbe. Most megyek fel az autópályára. Figyelj, az autópályán megyek 200. Csak tudom a porsékat. Jetszik. Fogom a segítőnöt. Beviszem a medencébe. Beviszem a medencébe. Kiengedem a galambokat. Aztán elmegyek a henteshez. Kérek tőle egy kiló kenyeret. Aztán visszamegyek az autópályára, majd a medencébe. Aztán... Megyek, fordulok egy... Jó, ez... Ez segítő, beszartam egy picit. Megyek az iskolába, veszek 2 kiló kolbászt. Láttam egy ember. Figyelj, így jött az úton. Miket anyám? Nem ő volt nem ő volt. Na figyelj, az ember így jött. Elindulsz a boltból, felszállt az elektromos kerékpárra. Így, lett az öreg a fúziuszterrel, volt majd 18 éves. Akkor is bemegyek az iskolába. Veszek 2 kiló kolba, 2 kiló banánt. Elég volt. Szerintem is.